Szeretettel köszöntjük a Credo TV nézőit! A rendelkezésünkre álló 50 percben két éneket hallhatunk a Kolozsvári Magyar Baptista Gyülekezet egyik dicsőítő csoportjától, és Kis Juhász Vilmos lelkipásztor következő igehirdetését Izsák pátriárka vándorlásáról, megtapasztalásairól. Majd még egy költeményt hallhatunk Bot Ferenc részéről és egy énekszólót Bara Eunikától. Áldott alkalmat kívánok! Szomjazik nekem rád, vágyodom az élő Isten után, hogy mehessek hozzád. Mint szarvas hűs vízforrásra, úgy szomjazik nekem rád. Vágyodom az élő Isten után, hogy mehessek hozzád. Mózes első könyvéből olvasok Istennek igéjét, annak 26. fejezetéből,
A 12. verssel kezdve olvassuk Istennek igéjét, és a 18-as igeverset is felolvassuk. A Teremtés könyvéből, tehát Mózes első könyvéből, a 26. rész, a 26. fejezet 12-től 18-ig terjedő igeversei így hangzanak. És vete Izsák azon a földön, és lett néki abban az esztendőben 100 annyia, mert megáldá őt az Úr. És gyarapodék az a férfiú, és elébb-elébb megy vala a gyarapodásban, míg nem igen nagyjá lőn. És vala néki apró és öreg barma és sok cselédje, s irigykedének ezért rejá a filiszteusok. És mindazokat a kútakat, amelyeket az ő atyának szolgái Ábrahámnak, az ő atyának idejében ástak vala, behányák a filiszteusok, és betölték azokat földdel. És mondta Abimélek Izsáknak, menj el közülünk, mert sokkal hatalmasabbá lettél nálunknál. Elméne azért onnan Izsák, és a Gérár völgyében voná fel sátrait, és ott lakék. És ismét megássá Izsák a kútakat, amelyeket ástak vala az ő atyának, Ábrahámnak idejében, de amelyeket Ábrahám holta után behányának vala a filiszteusok, és azokkal a nevekkel nevezi azokat, amely neveket adott vala azoknak az ő atya. Amen. Hálát adunk az Úrnak az ő kegyelméért, és örülünk annak, hogy ismét együtt lehetünk az ige mellett, és folytathatjuk Izsák történetének a tanulmányozását. Mindenkit köszöntünk szeretettel, akikkel együtt vagyunk Isten házában, időseket, fiatalokat egyaránt, és mindazokat, akik majd a képernyőn keresztül hallgatják és követik Istennek ígéjét. Kedves testvéreim, Izsák nem azért ment a filiszteusok földjére, hogy ott élősködjön és valahogy ellegyen. Az első, amit szeretnék megemlíteni az ígéből mindjárt az elején, úgy olvassuk, és vete Izsák azon a földön. Az ige nem szól arról, hogy mielőtt a magot elvetette volna, mennyi mindent meg kellett tenni. Fel kellett törni az ugart, a földet. Meg kellett tisztítani, nem csupán fellazítani, fölszántani, hanem megtisztítani, és miután elboronálta, utána lehetett csak elkezdeni a vetést. Komoly munkának fogott ez az ember. Azt olvassuk, hogy megtette a maga részét. És nem azt mondta, hogy hát, most éhínség van, szárasság van, nehéz idő van, kár vetni, kár küszködni, kár nekifogni a munkának, hanem föltörte az ugart, megtisztította azt, és nem azon gondolkozott, hogy hát ez a mag nagyon jó lesz, tegyük el, hogy legyen amiből mi éljünk, magunknak kenyeret süssünk, állatainknak eleséget adjunk, hanem hittel elvetette azt. És tőle nagyon fontos az, hogy a magunk részét megtegyük. Mi sokat magyarázkodhatunk. Most ezért nem érdemes, most azért nem érdemes tenni valamit. Most ezért nincs ennek az ideje, ó, ez most túl sok, úgy sincs kilátás, egy fecske nem tesz, nem csinál, nyara szoktuk mondani, és olyan könnyen lebeszéljük magunkat, amikor mi kell áldozatot hozzunk. Azt olvassuk, és vete Izsák azon a földön. Figyeljétek meg, testvéreim, hogy az ige azt is elmondja, hogy azon a földön, azaz a filiszteusok földjén. Mondhatták volna majd a filiszteusok, figyelj, harmadába, maximum felébe a tiéd, mert a miénk a föld. Izsák nem ezzel foglalkozott.
vetett azon a földön. Amikor eljött a tavasz, és eljött a vetés ideje, Izsák munkába lendült. És nem azzal gondolkozott, hogy most éhínség, szárasság van, most a filiszteusok földjén vagyok, hát másnak vagy a semminek miért dolgozzak, hanem végezte a maga feladatát. Nem várta a sült galambot. Hát Isten úgy is megígérte, hogy maradj ezen a földön, és én eltartalak téged, mert azt olvassuk, én veled leszek, és megáldalak téged, csak tartózkodjál ezen a földön. De az nem azt jelentette, hogy ő már karba tett kézzel nézi a dolgokat, hanem munkába lendül. És azt mondja nekünk ma este Krisztus, emeljük fel a tekintetünket. Bármennyire szomorúnak tűnik, kilátástalannak, nehéznek, borúsnak, ködösnek a környezetben való élet, a mindennapok, emeljük fel tekintetünket, és lássuk meg, hogy a mezők fehérek az aratásra. És ha magunk munkája ne álljon meg. Mit tudott volna Isten megáldani, ha ő nem vet? Biztos, hogy Isten tudott volna másféleképpen is áldást adni annak a földnek. De azt a gabonát nem tudta volna megsokasítani. Figyeljétek meg, testvéreim, hogy az Izsák engedelmessége, és nem csupán gyermeteg módon ott tartózkodik. Hát Isten megígérte, immár lássuk, hogy mit tesz az Úr. Nem olyan Jónás módjára kiül a helyre, hogy lássuk, hogy most már mi lesz, hanem a maga feladatát végzi. És ez engem nagyon bátorít, ugyanakkor pedig fölhívja a figyelmemet arra, ne felejtsem el, feladatom és feladatunk van. Hinten is a magot, az Isten ígéjét. Tenni azt, aminek az ideje van. A gyermeknevelésben, a példamutatásban, a bizonságtevésben, a testvéri közösségben, a szolgálatban, aminek az ideje van. Nagyon megrázó volt számomra, amikor a szilásságban egy orgonista testvérnek a gép oda csípte a jobb kezét, és több ujját összeroncsolta. Nem tudták az orvosok megmenteni, és amputálni, le kellett vágni az ujjakat. A műtét alatt testvérünk azért kesergett, Uram, többet orgonálni nem fogok tudni. Pedig nagyon szerettem zenélni. És nem biztos, hogy mindig, mindenkor ideje lesz annak, hogy tudjak és tudjunk szolgálni. Mert ideje van a kövek összegyűjtésének, és ideje van a kövek széthányásának. És nem tudjuk, hogy meddig lesz időnk arra, hogy mi munkálkodjunk. Most, amíg nappal vagyon. Később majd lehet keseregni, de az késő. Akár bánatnak is késő már. És bátorítson bennünket az Izsák magaviselete, hogy segítségül hív az Úr nevét, engedelmeskedve munkába lendült. Azt, amit ő tudott tenni. Hitáltal, azt a magot, amilyen volt, nem féltékenyen őrizte, hogy valahogy én magam maradjak meg, és még a családomból is, akik csak lehet, hanem oda teszi, és azt mondja, Uram, ha te áldást adsz rá, akkor megmaradunk. És az a hitbeli lépés Istennek nagyon kedves volt, és így olvasok, hogy nem maradt el az Isten válasza, és vete Izsák azon a földön, és lett néki abban az esztendőben 100 annyia, mert megáldá őt az Úr. Azt figyelhette meg a vetés után Izsák, hogy Isten áldást ad, és kihajt, és zöldül, és növekedik.
és beérik, és semmi nem teszi tönkre, és eljön az aratás, és úgy olvassuk, amikor megszámlálta, 100 annyia lett. Maximum. Mert azt mondja az Úr Jézus Krisztus, hogy a gabonamag 30, 60 vagy 100 annyit terem. És abban a szűkös esztendőben az Izsák munkájára Isten 100-szorosan adja az ő áldását, és így olvasok, nyilvánvalóvá lett, hogy nem csupán a föld ontja a termését, nem csupán a gabonamag hoz bő termést, hanem azt olvassuk, gyarapodék ez a férfiú előbb-előbb, nagyjálőn, apró és öreg barmai és cselédjei mind megszaporodának. Krízis, ínség, éhínség, Izsák pedig előre megy. Nem huncutsággal, nem valamilyen hitvány magaviselettel, nem ferde és Isten ellenes úton, hanem becsületesen, a maga verejtékével, hitével, munkájával. És szóljon ma hozzánk Isten, amikor olyan sokszor elkeseredünk, mert látjuk, hogy ebben a világban mennyi huncutság, mennyi gonoszság, mennyi amolyan ferde dolog történik, és látjuk azt, hogy nem az, aki vet, aki keményen dolgozik, hogy az arat, hanem sokszor mások aratnak az ő munkáján. Hittel, úgy a testiekben, mint a lelkiekben, úgy a mindennapi munkánkban, mint az igének megélésében, Istenre tekintő szemmel menjünk előre. Ne álljak meg, ne adjam föl, ne kezdjek el magyarázkodni, ne mondjam azt, úgy sem érdemes. Azt is olvassuk, nem csupán öröme volt, nem csupán az áldást tapasztalta a kemény munka után, mert a földművelés és a sok állattal való gazdálkodás sok munkával jár. Kora hajnaltól késő estig, és folyamatosan, napról napra, nincs megállás. És mindezek mellett azt olvassuk, jön az ellenség irítsége. Testvéreim, úgy olvassuk, hogy egy olyan emberi megnyilvánulás történt a filiszteusoknál, amely ma is nagyon ismerő számunkra. Ha valakinek jól megy, kezdjük ki. Marjuk, tegyük tönkre, vádoljuk meg, rágalmazzuk, beszéljünk róla valami csúnyát, bántsuk. Miért tették? Az irigység, amely felnövekedett a filiszteusok szívébe. Így olvassuk, és irigykedének ezért reá a filiszteusok. Miért? A filiszteusok nem vethettek volna? A filiszteusok nem maradhattak volna? Dehogy nem. Valószínű, hogy nem a földnek nagy százalékát Izsák vetette be, hanem egy kisebb százalékát, mert a föld a filiszteusoké volt. De látva Isten áldását, a filiszteusok nem azt gondolták, kérdezzük meg ezt az embert, mi a titka. Nem azt gondolták magukba, kérjünk tanácsot, hogyan imádkozik, kit imád, miként végzi a munkáját, kinek a nevében kéri az áldást. Hanem azt olvassuk, hogy
emberi módon a gonoszság fele hajlanak és irigykednek. Attól féltek, hogy a végén ők is Izsák hatalma alá jutnak. Hát ha már lassan mind növekszik és növekszik, egyre több az állata, egyre több a cselédje, a végén mi is az ő cselédjei leszünk. És így olvassuk, megpróbálták tönkretenni. Az irigység, testvéreim, azért veszélyes, mert nem áll meg gondolati szinten. Beszél és gonosz cselekszik. Az irigység rosszra hajtja, indítja az embert. Az irigység arra veszi rá, amit nem tenne meg normális körülmények között. Elborítja az elméjét, a gondolkodását, és rossz indulattal ellenségesen viselkedik, és háborút indít saját magának is, a másiknak is, embertestvérének ártva. Azt olvassuk, hogy ami keleten óriási kincs volt, a kutak, az élő vízzel ellátott kútak, azokat betömik. Miért? Mert víz nélkül nincs gazdálkodás. Víz nélkül nincs állattartás, nedvesség nélkül nincs termés. És így olvassuk, mindazokat a kútakat, amelyeket az ő atyának szolgái, Ábrahámnak az ő atyának idejében ástak vala, behányák a filiszteusok. Kik ásták? Izsák apjának, Ábrahámnak a szolgái. Nem volt arról szó, hogy a filiszteusoké a kutak, a kútak. Nem volt arról szó, hogy Izsák elvette volna a filiszteusok kútjait. Mit tesznek? Behányják. Nekünk nincs, neked se legyen. A miénk meg lesz, neked nem lesz. És gonosz módon próbálják tönkretenni ezt az embert, keletnek egyik nagy problémáját, a víz problémát felhozva, és azt olvassuk, hogy felszólítást is kap Abimélektől, filiszteusok királyától, föld fejedelmétől, menj el. Menj el! Értsd meg a jelzést, nem akarunk maguk között tűrni. Nincs rá szükségünk, sőt, elűzünk innen. Menj el, mert sokkal hatalmasabbá lettél nálunknál. Nem az a baj, hogy miért van Izsáknak. Az a baj, hogy nekem csak ennyi van, neki pedig olyan sokja van. És az irigység mindig azt hozza elő az emberben, hogy mi lenne, ha nekem az lenne, ami a másiknak van. Lehet, hogy ő nem vetett. Lehet, hogy ők nem ástak új kútakat. De legyen az enyém. És akkor neki se legyen, sőt, ő se legyen. Tűnjön el innen. Ilyen romboló az irigység. Amikor helyet adok a szívemben, szívünkben. És irigykedhetünk a másiknak munkahelyére, irigykedhetünk a családjára, irigykedhetünk anyagi javaira, irigykedhetünk még az Úrtól kapott áldásokra is a másik személy életében. És amikor ennek helyet adunk, az ördög szolgáivá válunk, mégpedig nagyon kemény módon. Az ellenség tett ilyet csak. Amikor elhatározta, hogy elpusztítja azt a földet, a lakosokat kiírtja, akkor tömték be, vagy mérgezték meg a kutakat. És figyeljétek meg, hogy az irigység ellenségé teszi az embereket. És nem csupán beszédszinten,
hanem valóságosan, cselekedetben, tettileg. És testvéreim, Izsák elhallgatja. Ez volt nagyszerű számomra ebben az ígében, Izsák nem fakad ki. Izsák nem vonja ki a fegyverét, Izsák nem válaszol Abimélekhnek, de figyelj, te király vagy, fejedelem vagy, azért így igazságot. Hát így kellett volna bánni. Hát a tiétek voltak a kútak. Hát gondolod, hogy ti soha nem ittatok belőle? A ti állataitok nem kaptak belőle? Izsák nem méltatlankodik, nem veszekedik, nem vitatkozik, és azt olvassuk, elméne azért onnan Izsák, és a Gérár völgyében voná fel sátrait, és ott lakik. A filiszteusok földjének a határáig ment, az Egyiptom fele lévő határáig, és ott vonta fel sátorát. Izsák nem válaszol ugyanazzal a szóval. Izsák nem azt mondja, hogy gonoszak vagytok, nem hallgatok rátok, és ha ti úgy, akkor én is úgy fogok cselekedni. Izsák elvonul, és azt olvassuk, kitér a háborúzás elől. És nagyon sokat mond számomra ez. Isten embere, nem szabad-e világ menete szerint beleavatkozzon világi módon? Irigykedve, harcolva embertársai ellen, gonoszul, még akkor sem, hogyha önvédelemről van szó, nem szabad vitatkozzon, versengjen, háborúba menjen. Azért, mert mások gonoszak. Nem szabad, úgy látjuk, azzal a fegyverrel, azzal a szóval, azzal a megaviselettel reagálni, amilyen reakcióval jöttek ellenünk. Izsák elvonul. Ha erre szólítják fel, engedelmeskedik. És így olvassuk, Elménes felvoná Gérár völgyébe a sátrait, és ismét megássá Izsák a kútakat, melyeket ástak vala az ő atyának, Ábrahámnak idejében. És visszatér, hogy ismét megássa a kútakat. És ismét látom azt, hogy Izsák nem azzal foglalkozik, hát úgyis betömik majd megint. Úgyis hiába való sziszifuszi munka ez, megássa a kútakat. Mert tudta, hogy ott biztosan van víz. És azt olvassuk, amikor békén hagyták a filiszteusok, megásta azokat a kútakat újból. Munka és munka. És így olvassuk, és azokkal a nevekkel nevezi azokat, amelyeket adott vala azoknak az ő atya. És itt egy hatalmas igazság van elrejtve. Testvéreim, Izsák nem azt mondta, hogy ezek most már az én kútjaim, és én nevezem el őket, ahogy éppen akarom. Hanem ő hittel fogadta azt el, hogy az ő atyát, Ábrahámot Isten különleges módon vezette, és olyan földre irányította, ahol megmutatta, hogy hol kell kutat ásni. Volt, ahol 30-40-50 méterre le kellett ásni. És azt olvassuk, ő odatér vissza az Úr vezetéséhez. Ő nem gondolkozik másképp, hanem ugyanazokat a neveket adja. Neki nem volt az probléma, hogy az apja tette azokat a neveket. Neki nem volt gond a generáció.
Számára nem jelentett ez egy olyan új lépést, amire várt, hogy a múltat eltörölni. Mikor kiássák a kutakat, és rátalálnak a vízre, akkor azt olvassuk, az apjától adott neveket nevezi, adja a kútaknak. Figyeljétek meg, ugyanazt a hitet vállalja fel Izsák, amit Ábrahám képvisel. Ő nem akar mást, nem akar elkülönülni. És megértette, hogy az ő idejében is dönteni kell, hogy megássa a kútakat, vagy nem ássa meg. Hogy más országba megy, mert előbb azon gondolkozott, hogy lemegy Egyiptomba. De Isten szavára ott marad azon a földön, és megmarad az ő atya hite mellett, követi, rádolgozik, és élénken tartja ezt a hitet azokkal a nevekkel, ahogy az ő atya elnevezte, amiként Ábrahám az Úrral járt, és amikor élő vizet kapott, akkor nevet adott egy-egy kútnak, Izsák ezt elfogadja. Olyan sokszor szeretnék változtatni, csak a változtatás kedvéért. Pedig Isten nem változik. Az áldás helyesen változik. És az is nagyon fontos, hogy mi ne hagyományőrzők legyünk, hanem azt a hitet, amely adatot egyszer s mindenkor a szenteknek, a Krisztus Jézusban való hitet, azt őrizzük. A Jézus nevében. Mi nem atyánk nevében, hanem a Krisztus nevében. Az ő érdemében jöhetünk az atyához. Mert számomra és számodra élő kútforrás ott fakadt a Krisztus sebében. Ő az élő víz, és hozzá kell ragaszkodjak, és nincs más. Ő tartja meg az életünket, és akinek hívő szülei voltak, őket is Krisztus tartotta meg, és egyedül ő tartja meg a mi gyermekeinket. Senkinek nincs hatalma. A benne élő hit, a hozzávaló ragaszkodás, amely által van nekünk üdvösségünk, mert nem adatott más név, amely által kellene nekünk üdvözölni. Izsák ragaszkodása, hadd bátorítsa a mi hitünket. Ragaszkodjunk az Úrhoz. Ragaszkodjunk azokhoz a jó példákhoz, amit elődeink hagytak ránk. Emlékszem jól, amikor egy alkalommal édesapám elmagyarázta nekem az adakozást. Egészen kicsin gyermek voltam, még alsó elemiben. Oda tett 10 almát elibem, és azt mondta, hogy fiam, mind a 10-et neked adom, egyetlen egyet adjál vissza nekem. És elmagyarázta, hogy azért, mert Isten megáldja erővel, egészséggel, munkahelyjel, és mindez az Úrtól van, egyet visszaad a 10-ből. És nem felejtem el soha a szavait, fiam, ezt nem én mondom, a Biblia mondja, szolgálj az Úrnak. És áldás lesz az életeden. De meg annyi tanítás, a Biblia tanítása, amit atyáink életünkben láttunk, vagy más jó példák életében, lelki atyáink, testvéreink, a bizonyságtevőknek nagy fellegében láttunk, erősítsen bennünket. És a Jézus nevében
menjünk tovább. Ne cseréljük fel semmi világira, semmi mulandóra, semmi hiába valóra, mert ő tegnap és ma mindörökké ugyanaz. A módszer változhat. Az alkalmazás lehet mechanikus, elektronikus, digitális, változhat. De a lényeg nem változik. Az ige, a mi Urunk kegyelme, a Szentlélek munkája nem változik. És ragaszkodjunk ahhoz, hogy nap mint nap a mi Urunk nevében járjunk, szolgáljunk. Ne felejtsük el, a miénk a munka, az isteni az áldás. Ne lustálkodjunk, ne magyarázkodjunk, ne mondjuk azt, hogy úgy sem érdemes. És higgyük azt, hogy úgy az anyagiakban, mint főleg a lelkiekben, Isten áldást ad azoknak, akik hittel szolgálnak neki. Ne felejtsük el, a gonosz is működik. És ne adjunk helyet az irigységnek, ne adjunk helyet a háborúnak, ne adjunk helyet a szeretetlenségnek, amely egymás ellen fordít. Arra is nagyon vigyázzunk, ha menni kell, feladni valamit, legyünk készek menni. Mert jobb az Úrral menni, mint a magam és a magunk makacságában összetöretni. Végül pedig maradjunk meg az Istentől kapott hitben, a Jézus Krisztus bizonságtételében. Maradjunk meg üdvözítőnk oldalán. Maradjunk meg Krisztus kegyelmében. Mert nincs más név. Ott van egyedül élővíz, ott van üdvösség. Az Atya, a mi Urunk, a mi Istenünk, egyedül ő benne. Áld meg! És aki a Krisztus nevét fölmagasztalja, megtapasztalja azt, hogy ő mindeneket magához vonz. Dicsőség a mi Urunknak. Amen. És róla
szóljon minden nap, nagy hatalma hűszolgálni erőt ad. Bűnösöket megnyerhetsz, ha a szíved tiszta, szent. Kövesd Jézust, észek háló éneket. Intolj, hírd ezt szerte szét, Jézus nagy szeretetét. Ő vele jár minden nap, biztos így lesz az utad. Kövesd Jézust, észek háló éneket. Menj felé az úton, érhet bár veszély, elég az ő kegyelme, csak higgy, ne félj. Még ha nem is látod őt, veled van, mint őriződ. Kövesd Jézust, észek háló éneket. Intolj, hírd ezt szerte szét, Jézus nagy szeretetét. Ő vele jár minden nap, biztos így lesz az utad. Kövesd Jézust, észek háló éneket. Ébenhaézer. A történések fölött észrevétlen, kitartóan kúszik az idő. Észre se venném tova suhanását, mert zaja nincs, csak a fű kinő. Zöldül, elsárgul, aztán oda lesz, elmúlik minde, aztán újra lesz. A föld megkerüli a napot, s ha vet az ember új életmagot, új fordulóknál a csira újra kinő, és a fordulóknál tűnik az idő. A fordulókat megjelöltem én, évet év után az élettekén, és követ emeltem emlékoszlopul, hogy megsegített mind eddig az Úr. Isten szeretett, óvott, őrizett, naponta fényes hegytetőkre vitt, máskor a mélység zárta útjait. De szememnek szép új látást adott, meglátni azt, amit ő alkotott. A fájdalomba a szépet megtalálni, tengerfenekén gyöngyökre halászni. Aztán, ha ő a legszebbeket kéri, szemrehányás nélkül adni oda néki, hiszen ő nála még szebb lesz a fénye, akkor az az enyém, ha az ő kezébe gyermeki hittel oda van letéve. Fordul a föld, hátra már nem nézek, az elmúlásról Istennel beszélek. Mi ezután lesz is, ő adja nekem, de Ébenhaézernek nevezem el. Minden fordulót, minden év követ, áldom az Istent, aki szeretett, és tovább is szeret. De ezt írom fel emlékoszlopul, hogy megsegített mindeddig az Úr. Kedves nézőink,
Az imént hangzott el az ige hirdetés. Röviden egy-egy mondatban kívánom összefoglalni az üzenet lényegét. Három igazságot emelt ki Kis Juhász Vilmos lelkipásztor. Az első, a szárazság után elvetett gabona, tehát a munka után nyert kenyér. A második, a gérárjak irítsége, vagyis a munka által gyarapodó embert körülvevő ellenséges érzületű embertársak. Itt most tisztességtelen nyerességről nem szólunk. A harmadik pedig Izsák, a béke szerető ember, vagyis az Isten tisztelő ember korrekt viselkedése. Az irítség mellett egy kicsit többet időznék. A kérdés az, hogy mit tehetünk, ha az irítség bűnének a csapdájába esünk, mert az irítség bibliai szempontból, mint a test cselekedete bűn. Az első lépés az, hogy beismerjük Isten előtt, hogy irigyek vagyunk másokra, pontosabban a testvérünkre, az unokatestvérünkre, osztálytársunkra, az iskolatársunkra, egy szóval bárkire. Isten az a csendes társ, aki nem gurul dűbe, mindig van fogadó órája. Neki mindig elmondhatod, mert hall téged és jelen van. Ezt az Úr Jézus így fejezte ki, a te atyád, aki titkon néz téged. Más alkalommal pedig ezt mondta, Istennek minden helyen vannak szemei. Ami videokamerás világunkban, ebben a megvilágításban jobban értjük ezt, mint 2000 évvel ezelőtt. Beszélj irítségedről Istennek, majd engedd, hogy az evangéliumokból ő beszéljen hozzá tovább az irítségedről. Mindig a csendben szól hozzánk az Úr. Ezek után vizsgáljuk meg vágyainkat és céljainkat. Képzeljük magunkat az irigyelt személy helyébe. Mi az, amit ő tud, és mi nem. De ne hasonlítgassuk magunkat olyas valakihez, aki az élet más területein ért el sikereket, ahol mi nem mozgunk otthonosan. Hiszen ebből a versenyfutásból megint csak mi kerülhetünk ki vesztesen. Majd végül, tudom, nem mondok újat, a sikerért és a boldogságért mindenki nagy árat fizet. Ez így van, amióta ez a bűnös világ fennáll. De az előreléptetés igaz több pénzt és elismerést jelent, de nagyobb időráfordítást, stresszt és teljesítménykényszert is. Mi csak a végeredményt látjuk, de valójában nem tudjuk, mennyit kell dolgozni ezért. Ha őszinték akarunk lenni, valljuk be, a nyugodt és békés élet általában fontosabb számunkra, mint az állandó rivaldafény. Hiába a siker, a pénz, a csillogás, ha megváltoztatja az életünket, ha gyökerestül felforgatja megszokott életrendünket. Azt kérdi az Úr, mit használ az embernek, ha az egész világot megnyeri, de a lelkében kárt val? Semmit, egyáltalán semmit. Köszönöm figyelmüket, szeretettel visszavárom jövő héten, ugyanebben az időben, pontosabban egy órával hamarabb. Isten áldása kísérje életünket. Viszont látásra!